Jelenti végül a megélhetés számomra azt is, hogy a versenyképesség oltárán ne áldozzunk föl mindent. Nagyon fontos a versenyképesség. A 21. században nem kerülhetjük meg, hogy igyekezzünk versenyképes vidéket teremteni, amely nemzetközi szinten is képes a versenyre. De a versenyképesség mellett igenis nagyon fontos a fenntarthatóság, az ökoszociális szempont érvényesítése. A hosszú távú gondolat, ami nem csupán a profitot tekinti fontosnak, elsődlegesnek a pénzt, hanem azt, hogy minél több munkahelyet tudjuk létrehozni, minél több termelő, értékteremtő munkahelyet, minél több ember boldogulását, tisztességes, méltó ember életét tudjon garantálni. Tehát ezt érteni nagyjából vidékmentésen. Itt azért viszont ki kell tegyek egy olyan dologra, ami szerintem a mi gondolkodásunkat való embereknek, a mi közösségünknek, azt szabad így fogalmaznom, és itt most még egyszer mondom, nem pártot értek a mi alatt, hanem egy sokkal szélesebb nemzetben, értékben gondolkodó közösséget. Ugyanúgy nekünk is vannak hibáink, amit sokszor elkövetünk, és erre szeretnék egy kicsit kitérni. Aztán mindannyian fölismertük szerintem, hogy a mai világban a valódi törésvonal az a globalizmus és az úgynevezett lokalizmus törésvonal. Ez az igazi frontvonal az már nem jobboldal, meg baloldal, meg nem konzervatív, meg liberális. Ezek is persze törésvonalak, és ezek is nagyon fontosak, hogy értsük, hogy mit jelentenek. Az igazi törésvonal az a globalizmus és a lokalizmus, tehát a helyi érvényesülés, helyi önfenntartás között húzódik, és ahogy halad az idő, ez egyre inkább így lesz. Ez nem csak azt jelenti egyébként, hogy a globalizmus az egész bolygóban gondolkodik, a lokalizmus meg egy helyi közösség önfenntartó megmaradásában, és hogy kettő függetlenül akár ugyanazt az értékrendet vallják, meggyőződésem, hogy ennek értékkülönbsége is van. Tehát ez egy egészen eltérő értékrendet jelent. A globalizmus és a lokalizmus. A globalizmusnak az értékrendje az egy pénz- és profit központú értékrend. Ezt én a jelenlévő Morvai Krisztinától hallottam először, így megfogalmazva, hogy el kell mondjam, hogy az ő tolvaival ékeskedem. A globalizmus pénz- és profit központú gondolkodást folytat. A globalizmusnak szerintem pont, hogy ember- és értékközpontú gondolkodást kell folytatni. Ennek a szöges ellenkezőjét. Tehát nem csak egyfajta földrajzi távlatban van különbség a globalizmus és a lokalizmus között, hanem nagyon komoly értékekben különbség. És a globalizmusnak óriási tévedése az, hogy azt gondolja, hogy pénzre és profitra akármilyen rend, pláne világrend építhető. Hogy az emberek az egész világon begyömöszölhetőek egy pénzre és profitra épülő rendszerbe. Ez egy hatalmas tévedése, egy egészen téves antropológia. Tehát nem ismeri az embert valójában a globalizmus. Mondhatnám úgy is én, mint hívő ember, hogy istentelenné akarja tenni az embert, ami talán nem akarok itt nagyon ilyen távlatokat fölvetni, de hát ez maga a sátánnak a kísértése, az Istentől való elszakítás. Hát ezért van szükség a lokalizmusra, és ahogy mondjuk azt mondtam, hogy a nagyváros is képtelen az önkorrekcióra, a globalizmus is képtelen az önkorrekcióra. Tehát ha azt várjuk, hogy a globalizmus megjavul. Tehát elérkezik az nap, amikor a globalizmus mögött álló pénzügyi háttér előtt megértik, hogy ez nem jó. Tehát ez nagy naivitás ennél a rész. Tehát egy tipikus hibané volt, hogy azt gondoljuk, hogy a globalizmus megjavítható. És akkor összejönnek a G8 csúcs, meg nem tudom milyen csúcs, és akkor próbálnak beszélni, hogy hogyan kéne megjavítani a globalizmust. Ez nem lehet. Képtelen rá. Ugye van egy, és nem teszem sajnos a szerzőnek a neve és a könyv címe. A könyv maga arról szólt, hogy a különféle történelmi korszakokat párhuzamba hozta az adott korszakra jellemző fő világbetegséggel. Ugye azt is tudjuk, hogy a mai globális kornak a fő betegség az a rák. És ebben a könyvben azt írták, és nagyon érzékletes volt, hogy a globalizmus ugyanúgy működik, mint a rákos daganat. Hogy amikor ugye a rákos daganat elpusztítja a szervezetet, akkor ő maga is elpusztul. De ezt nem tudja belátni, nem tudja fölismerni, csak az érdekli, hogy azonnal elpusztítsa a szervezetet. És burjánozza el. És ugyanilyen a globalizmus is. Ő saját maga alatt is vágja a fát, saját maga is bele fogja az egészbe pusztulni, de nem képes belátni. Nem képes önkorrekcióra, nem képes mértéktartásra. Tehát ne várjuk tőle, hogy ő ezt be fogja látni. A lokalizmusnak kell, a helyi közösségeknek kell ezt a feladatot elvégeznie. Viszont a lokalizmusnak is kell, hogy legyen világképe. Tehát én azt például szintén egy tipikus hibának tartom, amikor a lokalizmus azt gondolja, hogy van a kis közösségünk, és akkor minket mindenki hagyjon békén, és mi csak itt lezárjuk kerítéssel a magunk kis portát, és onnantól kezdve senki többet ne szóljon. Ugyanis szerintem ez azért hiba, mert ezáltal elzárja a lehetőséget attól az adott közösség, hogy más hasonló jellegű közösségekkel fölvegye a kapcsolatot.
A globalizmusnak valahol ott kell kezdődni, persze egy kis közösség úgy érzi, hogy na, akkor mi megpróbálunk szembeszállni ezzel a világtrenddel. De utána szerintem tovább kell, hogy fusson ez a lánc. Tehát kell, hogy legyen települési lokalizmus, kell, hogy legyen regionális lokalizmus, kell, hogy legyen nemzeti szintű lokalizmus, az is egy lokalizmus végül is. Amikor egy nemzet egészen azt mondja, hogy köszönjük szépen, mi ezt nem kérjük így. Mi másképp szeretnénk a jövőket. És ugye az van a cél szerintem, hogy lehet esetleg már ilyen világszintű ábrándоkat kergetni, hogy a különféle nemzeti lokalizmusok összefognak a globalizmus ellen. Tehát egyfajta nemzetközi lokalizmus, bármilyen furcsán is hangzik ez a kifejezés, de valahol erre volna szükség, hogy a különféle nemzetek és a különféle nemzeteken belül lévő érték és emberközpontú erők fölvegyik egymással a kapcsolatot. Tehát én azt csak azért mondtam, hogy szeretném, mi magyarok amúgy is hajlamosak vagyunk a bezárkózásra, befelé fordulásra, legyünk nyitottak. Vegyük észre, hogy a világban vannak még hasonló jellegű csoportok, akik ugyanolyan emberek, mint mi, és ugyanúgy látják, hogy ez, ami felé ez a világ tart, az nem jó, velük föl kell tudnunk venni a kapcsolatot, meg kell velük tudnunk találni a párbeszédet. Ez azért nagyon fontos, mert hogy erről beszéljünk, mert nem tudjuk úgy legyőzni a globalizmust, hogyha nem ismerjük magát a globalizmus. Tehát nekünk igenis a globalizmust meg kell értenünk, hogy hogyan működik, diagnosztizálnunk kell. Ugye mondjuk ki, ez egy háború. Nem fegyverekkel zajlik, bár fegyverekkel is sajnos sok helyen, de mégis egy háború, ahol a lokális közösségek az életükért küzdenek. A globalizmus erőivel szemben. És a háborúnak az egyik háborút, hogyha megnézzük a háborúnak a teoretikusait, hogy ők hogyan írják le a szabályrendszerét, akkor az egyik legalapvetőbb tanácsuk, hogy mindig ismerd meg az ellenséget, mielőtt harcba szállsz vele. Tehát ne szálljunk harcba senkiről, hogy nem ismered magát, akivel szemben szállsz. Nagyon fontos, hogy megismerjük a globalizmusnak a működését, a mechanizmusait, a háttérerőknek a lényegét, struktúráját, mert ezt nem ismerjük, akkor le fog bennünket győzni. Sőt, azt mondom, hogy nekünk sokkal jobban kell ismernünk a globalizmus, mint a globalizmus saját magát, ahogy ismeri. És ugye, ha elmondom, hogy én hogyan látom a globalizmus, minek látom, akkor azt látom, hogy valójában az ő értékrend egy ilyen ultraliberális értékrend, ami arról szól, nem szól másról, mint hogy megpróbál minden hagyományos emberi értéket tönkretenni. És ehhez segítségül hív devianciákat, úgynevezett másságokat. Hogy lerombolja minden olyan emberi struktúrát, ami egyébként egészséges módon tudna bennünket közösségbe szervezni. Ezért gyűlöli a nemzetet, mint közösségi formát, ahol emberek ugye egyfajta etnikai származásból vagy kulturális származásudatból fakadóan képesek összefogni. Gyűlöli, mert neki az az érdek, hogy mindenki szétverjen, és hogy az oszd meg és uralkodj alapján az egész világot a befolyás alá vonja. De gyűlöli a kisebb közösségeket is. És itt jutok ide, itt a beszédem végére jutok el végig is a lényegi mondani valóhoz, hogy a globalizmus ezért gyűlöli a vidéket. Hát a vidék az valójában közösségekre épül. És a globalizmus számára, és az őt motiváló ultraliberalizmus értéktelenség számára a közösség a legfőbb ellenfél. Retteg attól, és nézzük meg, hogy egyébként ez a világtörténelem mindig a diktatúrát, mindig a közösségektől féltek. Mindig attól féltek, a két ember megpróbált összefogni, és valamilyen értéket maga fölé emelni, és azt mondja, hogy mi ezt az értéket szeretnénk követni. Nem csak a saját jogunkat, meg a fizikai szükségleteinket, hanem valami értéket, ami bennünket még többé tesz. Hát ettől retteg a globalizmus. Hogy helyi szinten közösségek azt mondják, hogy összefogunk és szebbé tesszük a magunk életét. Értékesebbé, minőségibbé, jobbá, kulturáltabbá. Tehát ez számukra az üzenet igazából. És ezért gyűlölik a vidéket, ezért gyűlölik a falvakat, a közös községeket, a kisvárosokat, ahol még mindig megvannak ennek a fajta közösségi szerveződések, a csírái, maradványai, romjai. Még újjáépíthető. Egyébként az idővel futunk versenyt, azt is lássuk be. Az idővel futunk versenyt, mert ugye mi még arra alapozunk, és remélem, hogy igazunk van, hogy ez még újjáépíthető. De mindannyian tudjuk, hogy van egy pont, amikor már nem. És ezt ők, a globalizmus is nyilvánvalóan tudja, mi is tudjuk, tehát itt most futunk azért az időpontot, hogy azt az utolsó pillanatot, vagy esetleg az utolsó öt még el tudjuk-e csípni, amikor még újjáépíthető, és onnantól kezdve el tudjuk-e szépen visszaépíteni a természetes egészséges közösségi struktúrát, vagy sem. Ez végül is a tét. És azt gondolom, hogy ennek a konferenciának ez a feladata, hogy az utolsó előtti vagy utolsó pillanatok valamelyikében megragadjuk ezt a lehetőséget, a saját közösségeinket, a gyermekeink számára, az unokáink, az utódaink számára tudunk-e teremteni egy olyan élhető
közösséget, olyan élhető vidéket, amelyben jól érzik magukat. Ahová érdemes családot alapítani, ahol érdemes megmaradni, ahol érdemes munkát vállalni, ahol érdemes élni. És az egész előadásomnak az volt a címe a programfüzetben, de itt a végére adtam azt a mondatot, hogy a vidék megmentése ezért nem lehet pénzkérdés. Tehát amikor az országgyűlésben én azt hallom, hogy a vidék megmentése ennyi és ennyi pénzbe kerülne, hogy mondjuk a vidéki vasút megmaradása az ennyibe kerülne, a vidéki kultúrházak megmaradása ennyibe kerülne, a vidéki posták megmaradása ennyibe kerülne, a vidéki gyógyszertárak megmaradása ennyibe kerülne, akkor én mindig azt érzem, hogy valahogy betört oda a globalizmus, és ott megint megnyert egy csatát. Mert ennek a kérdésnek így nem lehet szabad felmerülnie. Ugyanis nem az a fő kérdés, hogy van-e pénz rá vagy sem, hanem az, hogy kell-e vagy nem kell. És hogyha a vidéknek szüksége van arra, hogy az életének a önszerveződésének a különféle formait megőrizzük, akkor onnantól kezdve egy kérdést lehet felvetni. Hogyan teremtjük meg rá a forrást? Nem az, hogy kell-e vagy nem, vagy elég vagy nem. Hogyan teremtjük meg? Hát ugye a rablógyilkos föl szokta tenni azt a kérdést, hogy pénz vagy élet. És ugyanakkor az ember odaadja a pénzt, hogy mentse az életét. Hát itt is ugyanez a kérdés, hogy pénz vagy élet, és a globalizmus egyfajta rablógyilkosként pénz vagy élet kérdést tesz föl nekünk. És én is azt mondom, hogy az élet, erre adjuk oda a pénzt, áldozzunk erre pénzt, és hogy mentsük meg az életünket, a vidék életét, a vidék megmaradó erejét, életerejét. De azt is hadd mondjam, és akkor tényleg ez az utolsó mondatom, és köszönöm a figyelmüket, hogy a vidék megmentése nem lehet pénzkérdés, de elsősorban nem is pénzkérdés. A vidék megmentése elsősorban nem is pénzkérdés. A vidék megmentése elsősorban politikai szándék, közösségi akarat kérdése. Ugyanis, hogy a közösségi szándék, a politikai akarat megmarad, vagy megjelenik a vidék megmentésére, akkor az meg lesz mentve. Én ebben annyira biztos vagyok, mint hogy most itt állok. Láttam én már csodát, nem egy kis településen, hála Istennek, és fogunk is még látni jó pár csodát, ahol szinte minden ocnak, meg minden mérlegelésnek, meg józan jóslatnak az szöges ellenkezője történt meg. Mondhatnám is, hogy egyfajta hétköznapi csoda történt, csak azért, mert a kis településen, a faluban, a községben élő emberek, egy csoportja, majd aztán az egész közösség azt mondta, hogy elég volt. Mi más irányba fogjuk a közösségünket szervezni, mi itt valóban közösséget fogunk szervezni, és az akarat, a szándék, az elhatározás az elég volt ahhoz, hogy mindenféle ellenérdekkel, mindenféle esélytelenséggel, mindenféle bizonytalansággal szemben elérjék a céljaikat és a közösséget élhetővé jobbá tegyék. Én azt kívánom Magyarország minden közösségének, településének, kisfalának, nagyobb községének, kisvárosának, az egész magyar vidéknek azt kívánom, hogy legyenek ilyen közösségei, találják meg ezeknek a közösségeknek a tisztességes, becsületes vezetőit, és mentsék meg a vidéket is, ezáltal mentsék meg Magyarországot. Köszönöm szépen a figyelmet! Még egy örömteli kötelességnek eleget kell tegyek. Sokszor kérdezik, hogy mit tett a Jobbik a magyar földért az országgyűlésben, és akkor most szeretnék ezeknek a kérdéseknek, vagy ezeknek a kérdezőknek egy csattanós választ adni. Bár azt teszem, hogy nem annyit, mint amennyit szeretnénk. Tehát sajnos a szükséges az a lehetségesnél megint többnek bizonyul, de amit lehetséges, azt úgy érzem, hogy megtettük. És akkor nézzék meg, ez, amit itt a kezemben tartok, a parlamenti munkánkból, csak és kizárólag a föld kérdéssel kapcsolatos felszólalásaink, javaslataink, törvénymódosítási javaslataink, mi? És csak a föld. Tehát ez nem a mezőgazdaság vagy a vidékmentés, csak a föld. Tehát csak azért mondom, hogy amit lehet, megtettünk. Amit az erőnkhez mérten meg lehetett tenni, az országgyűlésben megtettük, és hála Istennek, hogy erre a munkához azért találtunk szövetségeseket is, úgyhogy ha megengedik én ezt a kis anyagot, néhány oldalt, ezt átadnám a Dr. Hossó Andrának, az anyagföldvédelmi kerekasztal ügyvezetőjének, hogy hát velük együtt folytassuk tovább ezt a küzdelmet, ezt a és tényleg mentsük meg a magyar vidéket saját magunknak. Köszönöm.